Üröm, lándzsás, útifű, angol perje és libatop. Míg sokak számára teljesen ismeretlenek az alábbi növények, addig mások életét szó szerint pokollá tehetik. Augusztusban virágoznak és súlyos allergiás reakciókat válthatnak ki az arra érzékenyeknél. Az allergiások fő ellensége ebben az időszakban még mindig a parlagfű, a többi között újfalusi Erikának is. A parlagfűre vagyok allergiás, én úgy mondom, még szerencsés vagyok, mert vannak akik egész évben allergiásak, én csak ennek a két hónapnak a tüneteitől szenvedek. Szemviszketés, orrfolyás, hát ezek a leggyakoribb tünetei ennek a, inkább úgy mondanám, kellemetlen betegségnek. És hogyan próbálja meg enyhíteni a tüneteket? Hát elsősorban gyógyszerrel próbálkozom, aztán mindenféle házi praktikát is bevett az ember, tehát sűrűben mossa a haját, illetve amennyire lehet, zárt térben tartózkodom ebben az időszakban. A tünetek enyhülését, megszűnését az allergén teljes elkerülése jelentheti. Ez azonban korán sem olyan egyszerű, hiszen a köztereken és az elhanyagolt telkeken egy szempillantás alatt megjelennek az említett növények. A szél pedig több kilométeres távolságba is elszállíthatja a pollent. Bolest koja zna neki put da izbaci čoveka iz funkcije, zato što ti simptomi suzenja, svraba oči, nos zapušen, kapa curi, znači otprilike to je ono glavno, zna biti vrlo neprijatno, zna biti intenzivno i zna ometati svakodnevne aktivnosti. No to nije bolest samo, da kažemo, gornjih respiratornih puteva, kako kažemo, to je u stvari bolest celog organizma. Allergia teszt majd gyógyszeres kezelés enyhítheti a panaszokat. Az elmúlt időszakban több allergia elleni készítményt vásárolnak a szabadkai gyógyszertárakban, sok esetben anélkül, hogy az orvos azt kiírta volna. Maria Krmpotić Badavi ennek veszélyeire hívja fel a figyelmet. A lék protiv allergie, makari allergia, kao što sam rekla, bolest od koje se ne umire, ali lek protiv allergie samo lekar treba da ispiše, zato što lekar ima uvid u kompletno zdravstveno stanje tog čoveka. Ovo što sam rekla, da li ima neke druge bolesti, koje lekove uzima i naspram toga koji lek će biti odgovarajući. Egy-egy eső és enyhülést hozhat a pollenallergiától szenvedőknek. Az allergia szezon októberig tart, az érintettek tehát két hónap múlva szó szerint fellélegezhetnek.